A telepesek itt jó éltek annak idején, ők nagyon jó. A teli ház, hogy ne élne jó. A boros pince tele borral, a spájz itthon tele mindennel, hát éltek, mint Marci hevesen, ők jó éltek itt, biztos. Szomorúnak mindenki szomorkodott, akkor mindenki bent, akkor ugye hát akkor kénytelen volt, amelyik akkor Kalocsán a tábor felszabadult, akkor jöttek azok is haza mindenki, akkor hát ugyanúgy jártak, mint minket, üres háza, és akkor nem üres ház, hanem egy új lakó volt bent a házban, mint nálunk is. Először a lakó volt, utána milyen elment, de akkor sok elment, és akkor vissza tudott menni a hajósi, míg a harmadik, míg a rendes kitelepítés nem jött akkor. Mert ez a tábor, ez májustól áprilistól szeptemberig volt ez a kalocsai tábor, utána az mehetett mindenki, merre akart. Csak addigra már voltak itt lakók a házban. Ami volt egy lakásban, talán ami két ilyen kis batyúba elfért, annyi volt az egész, még egy 2 napi hideg élelem, semmi más. A többi mind ott maradt. Az állatállománytól, a sertésektől, a tehenekig, a lovakig, a spájz, a bútorok, minden ott maradt, úgyhogy ott nem volt, nem lehetett elvinni semmit. Szépen elherdálták, elvitték, ami tetszett, az elment, ami nem kellett, őnek ez ott maradt, és akkor azt mondta, ez most nekem kell egy másik, és akkor elment, kapott egy másik házat, akkor ha még volt otthon család, akkor te elmész szépen, és akkor ez lesz az enyém. Kész. Így működött. Összetűzések persze, hogy voltak este, mikor ezek is jártak, itt is voltak fiatalok Fonóba, és akkor hát a hajósiak csak azért a hajósiak voltak, és akkor voltak ott egy kis összetűzések. Nálunk is az iskolában is megvoltak ezek a dolgok. Bent szíttak bennünket a suliba, mind a bokrot, de kurva sváb, meg így, meg úgy, és hát várjál csak majd a vége a tanításnak, akkor persze, akkor mink is előkerült a tolltartó, még ami volt. És tehát nem, azokkal nehéz évek voltak azok, kemények. Hát ott akkor megvoltunk, akkor a földnek egy része azért, mert ezek nem nagyon művelték, akkor tudtunk egy kicsit dolgozni benne, még a szőlőterületnek is megvolt egy része. Egy távoli szőlőterület volt, a nagymamának volt egy 1200 négyzetméteres szőlője, azt nem művelték, akkor egy kis bor is lett még nagybácsinak, még megmaradt a boros pincéje, mindene, és akkor így. Akkor ment így tovább, addig még nem jött a fölvidéki kitelepítés. Akkor még már vitték őket Németországba. Ott, mivel hogy mink a legutolsó transzportba estünk bele, azokat már nem vitték Németországba, hanem már csak Vaskútig. Úgyhogy csak el kellett menni, hogy ennek a fölvidékinek legyen itt helye. Most aki a mi házunkba került, a Váradi, nem sokáig volt a házba, 2-3 évet volt bent. És ez a ház nem tetszett neki, mert hát ebben már nem volt semmi, mert az előző brigád már kirámolta, és akkor így. De akkor nem mehetünk haza, akkor odaadták ezt egy másik embernek ilyen cserejuttatásként, és akkor nem mehetünk haza. De mielőtt bennünket, mivel ugye az utolsó transzportba estünk bele, már utolsó transzportokban, mert ez már kezdődött, mert 46-ban voltak itt hajóson, Hidasról, még Mecsegnádasdról is már kitelepített svábok, és azok itt laktak a hajósi családoknál, ahol voltak még, és akkor, de azokat innen nyáron összeszedték, és ezeket már talán akkor vitték ki Németországba, hogy lehetett hallani. De akkor 47-ben itt is kezdődött, 47-től 48-ig ez a németországi kitelepítés. És akkor mink még otthon voltunk, akkor a szomszédban, azt a Hebb családot, ez volt a 2 legidősebb hajósit, akit még kitelepítettek, akit elvittek Németországba. Azt hiszem az öreg 88-as születésé volt, és a Gertrud néni az még 80-as, illetve 78-as és 80-as.
Úgyhogy két ilyen időst nem, ez volt a két legidősebb, akit elvittek. És ennek a néninek az egyik fia az ott volt a háborúban, még unokái nem voltak, a felesége itt volt, ez a fölvidéki néni, akiről most beszélek. Ennek itt volt a menyecskéje, de az a szüleivel lakott, és ő ebben a nagy házban egyedül lakott. És akkor ez a néni, még a nagypapával átmentünk, segítettük a cuccát kibontani, a ládáit, mert azok elhozhattak onnan mindent. Tehát minden gazdasági fejlesztéstől az állatait, mindent, ami mozgatható volt, azt elhozták, és akkor még segítettünk ennek a néninek ott bontani. És akkor mink is ma oda tudtunk át egy kicsit rámolni, amit mink megtudtunk, ami a szomszédoknál el volt, azt akkor ide át tudtuk menteni ez a fölvidéki nénihez. És akkor ez a néni, mikor onnan erről a kitelepítésről, a Vaskúti, erről a vizételepítésről, az nem tartott egy-két napig, és akkor az ember itt volt, és ez a néni adott nekünk ott menhelyet, ez adott nekünk helyet, ez a fölvidéki néni, akkor ott is laktunk. Addig még a házat nem tudtuk venni, mert azt vissza kellett venni. Úgyhogy itt laktunk ennek a néninek, és ez a néni ez adott még és már ő itt volt, mikor a két öreget fölpakolták a kocsira, és akkor azt hiszem ennek a néninek az unokáinak is adott. A fiatal, azok férfeleség volt, azok is kaptak még helyet őnála úgy, hogy ne vigyék ezt a két időst el, mert hát ez egy véletlen két idős, miért viszik el, hagyják itt, meglaknak itt. De csak elvitték a két időst, és akkor a lányok elment velük, úgyhogy azok Németországban, Königsteinben vannak eltemetve, ez a két idős. Ez volt a két legidősebb hajós, akit elvittek még. És akkor ez a néni, ez a fölvidéki néni adott nekünk akkor helyet, és akkor ott megvoltunk. Azt a házat, ahol laktunk a háború előtt, azt 1953-ban vissza kellett venni, pénzért visszavettük. Hát akkor az is üres volt megint, akkor tetőjavítás, akkor kezdtük egy kicsit renoválni ezt a házat, és akkor 53, és akkor én is tudtam dolgozni, akkor a hugocskám is dolgozott már, úgyhogy továbbtanulásról még szó sem lehetett, hogy tovább tanulni, mert az kizárt volt, mert annyira szükség volt a családnak egy kis keresetre. Anyám egyedül dolgozott ránk, ugye, mert a két idős azok idősek voltak már, azok a nagypapa, még a nagymama nem tudtak, mert túl voltak jó a 70-en.